Késő este, az állomáson. Egy vonat érkezik, és nem szívesen látott vendégekhoz. Földönként ezután egy utas érkezik, akit katasztrófának neveznek. Várjunk csak. Szerintem ez a történet picit túl gyors. Próbáljunk ki egy másik verziót. Éjfél van. A köd csendesen belepi a megállót. És a múlt szellemei megjelennek. A valóság egyesül a képzelettel. Most mögöttünk van! Most mögöttünk A sors van! már rég eldöntetett. A csapdájába estem, és képtelen vagyok megszökni. Annyi maradt már csak hátra a történetből, hogy megfordítsam. Újra és újra. Most mögöttünk van! Gyere velünk! Így hát elfogadtam, hogy a mélységbe fogok süllyedni, és egy újabb árnyékká válok, és várom a következő kalandot. De azok a fénylő szemek áthatoltak a tömegen, egy újabb esélyt adva számomra. Ó, remélem ez a történet tetszeni fog nekik.